egy balladát hoztam, ami egy király, egy királylány és az udvari hölgyük szerelméről fog szólni. És Szalonna románc a címe. Szalonna románc. Ropog a tűz, messze süt a vidékre. Szalonna szag, a pálesz, persze kimérve. Körülállja kis családja, jóapámnak részeg árnya. S körülüli a politikának, minden bűze s minden bája. Norbikám, hé, a szalonnád, forgatni. Holnap megyünk tömeget oszlatni. Szebb jövőket hoz a szél, markáns, hideg, szürke tél lesz mégis. Fát a tűzre, asszony, hadd meséljek nektek én is. Orbán Viki nagy király most, de gyáva. Fiatal még az európai munkára. De kénytelen lesz belemenni, az IMF-től hitelt venni, mert finom a bor, a zsíros kenyér. Hogy fizesse ezt ki? Király jobb kezében fénylik már a sarló, dicső országában nem tehet kárt a gyarló ellenzék, akkor se. A miniszterelnök úr mondjon le. De csitt, a társaság kétharmada már alszik. Nem mond ez igazat még otthon se. Gyurcsány Ferkó heverészik a tájon, a jobbik kolbászt osztogat aranytálon. Maga oly bús, mi nem éri, hisz három pártársa is elkíséri. Aha, dupla adag annak, ki nem alszik. Ferkó az adagját mégse kéri. Orbán Viki a mezőre, ki nem ment ő. Jobb dolgom van, nyilatkozta a TV2-nek. De ha panaszt hallok rája, úgy biz én nem leszek többé a kerája. Felhő kúszik a birtok fölé, megremegett a Kossuth tér szerája. Gyurcsány Ferkó a teret megunta, tüntetni ment, de aztán végül bebukta. Mert tüzesen sütött rá az őszi nap sugára, nem cécózott, hányt is ő sugárba. Mindjárt jövök csak, tudjátok a sör, egy hetes éhezés, ami engem gyötör. Schmidt Palkó szomorúan jár, tébolyog a semmiben. Nem utazhat többé golyóálló Bentley-ben. Éjjel hosszú, napja bágyat, szíve sóhajt, csak egy vágyat. Saját doktori. Csak egyet kérek, nem 500-at. Orbán Viki felnőhet majd nagy sokára, de addig csak a fasságait viheti szobára. Megosztja ő puha ágyát Ferkóval, atya fáját. De halkul már a muzsika, csak az ország tartsa a száját. Lohad a tűz, már csak hárman ülünk csumán. Mindenki néz maga elé, de iszonyatosan bután. Nagyapám jó ízűeket ásít, apám orv szúnyogtámadást hárít. Gyertek be részek férfiak, én meg azt mondom, egyik párt a másik. Köszönöm szépen.